Őket vigyen Fehér Józsik feleséges. Egyszer fölvittem, hogy nem az egyedül, és ott nem elég, mert mind a ketten élnek. Őket mindig parancsolóstal. Ők kellett adjanak egy nyilatkozatot, hogy melyik esztendőbe vettem meg, hányba vettem meg. Ezt nyilatkozatban le kellett adják. Ez így működik. Utána a közjegyző elindítsa az átírást. A közjegyzőtől men az ügyvédjő. Ügyvédtől le kell vissza kell jönni a másod, ki kell venni a papírokat. Nem olyan könnyen, mert nagy szétszóvalják. Ki kell venni az a építkezési rajztól, minden meg kell legyen. Hogy hányba építettem? 83. 73-ban megvettem, 83-ban építettem ezt a házat. Azóta az adóját én fizettem. Ott van papírom van minden. Hogy én mikor megnősültem, akkor készen volt így a ház, mint most. Így jöttünk belül. Anyától. Ebben születtek a gyermekek. Itt nőttek föl. Itt nőttek föl. Erre mindenre megvan, fiam. Akkor átfogja vissza. Megvan ki hámból. És akkor hogy lehet, hogy maga átigassa, lakás úgy tudtunk nézni? Ez hogy a faszba lehet? Nekem szabad. Hogy is szabad? Egyszer, Hogy szabad? egyszer Fehér Józsiról apátra kell menjen, Igen. én osztám. Ahányat akarok, annyi felé osztám. Micsoda? Ahány gyermek van, annyi felé osztám. Micsoda? Ez. A fejről tájékoztatod. Jó van, köszönöm szépen, nem jutottam. Akik jobban tudják, miért gyermek az ügyet. Amíg nem jön rám, addig gyermek nem megy. Tolásó Ferencről ment Tolásó Juliánnára. Fehér Juliánnára, a leánya. Onnan jött Léás. Utána én annak adom, kinek akarok. Eddig nem lehet foglalkozni vele. Ide adnád nekem azokat, Ali? Eddig nem lehet foglalkozni vele. Na az édesapám mégis még nincs elég volt. Szüleim. De egyszer, ha megvan halva is. Én édesanyám. No. Akkor édesapámnak kell a halotti bizonyítványa. Kell édesanyámnak a nyilatkozat. Akit ő mond. Mert édesapám örökölte a nagyapját, Ambrus Jánostól. Ambrus János egyszer Ambrus Gézára kell szálljon, és egy Juliánnál, Ambrus Juliánnál, édesanyám. Ők akkor, mondjuk négyen, ugye? Van Géza bátyám, van Berta néném, vagyok én, és van Dénkó. Ez az ös a négy. Édesanyám, ha úgy akarja, hogy elmírassa egyedül, ha én leszek a gondviselő, akkor elmírassa, ha Berta lesz a gondviselő Bertára, és nem Gézára, és nem Dénkóra. És ha nem pedig oszlik négy felé. Oszlik négy felé. Hányan vagyunk? Ez főt, ház, minden. Na itt is ugyan ez van, csak ezt nem értitek meg. Itt vagytok itt heten. Vagytok heten. Ez oszlik hét felé. Érted? Csak egyszer az édesapádokra kell jönni, a vénygyükére, aztán vénygyükére az ágoknak elosztva. Amíg élnek Józsi bácsi, még mind a ketten, addig itt olcsóbbba kerül, mert hogy egyik fél meghol. Akkor el kell járni az egész halotti Isten kócsarály, akkor még annyiba kell az átirat. Igen, mert ha meghalnak, akkor ha mind a két fél meghol, az örökösök akkor tudják eladni csak. Igen, akkor én megyek a picsába, mert Józsi bácsinak vissza van mondva Árpi és István. Ők rendőrözhetnek ebből. Amíg az ők nevek vannak. Így végeztek, nem tudnak rendőrközni, így én rendőrközök nektek. Ezt csináltam. Ezt nem kell reinteni, mert ez van. Mert én értelmet csinálom, nem magam. Mert
idáig sosem volt annyi pénzem, hogy el tudjam íratni. Na most írottam el a földeket is, mind magam után. Az öröklés. Most, amit örökölök édesanyám után. Ezt magyaráztam már a Dénkónak. Most azt kell csináljuk, hogy édesanyámnak, amely édesanyám és édesapám megint főügyel, hogy vagyunk négyen. Amelyiknek kell, ez is két felé. Egyik a másiktól ától vers. Érted? De ez négy felé oszlik, a négy testvér között. Édesanyám, ha akarja, most adja, sem adja halála után. És hogyha én édesanyámat eltemettetem, akkor minden a földeski, minden stőröt elég. A Géza bátyám nem nézik el, az övé. Érted? És a Berta rendez, az övé sem, a Dénka rendez, az övé. Ha közösen rendezzük, akkor minden közös. Temetéstől, gondviseléstől, temetésig minden. Ezt nem értitek meg, ez van a törvényben. És józanul magyarul mondtam. Ezt a törvényt átvágni nem lehet. Ez nem úgy van, nem olyan, hogy ezt a párnák nem tették, ez a feles így teszem, hanem úgy teszem. Ez nem ilyen. Ez törvényes, pecsétett papírok által nem minden. Hivatalosan kell. Ez megint van néptanástól, akármilyen papír az négy, egyszer lekerülnek a doktornéhoz most így ügyé. Házi orvosomhoz. Házi orvostól mehetek a komisszióra. Udvarhelyi. Udvarhelyi kennek vásárhelyi. Vásárhelyi, mikor visszajövök, csak ide az udvarhelyi komisszióhoz kell menjek, ahol máma voltunk. Ez végeresítünk. Akkor a törvényszék orvossal, Bencsik, a Csíki, a megyei, akkor végső pöcsét őtél el. Akkor mehetek nyugdíjra. Addig nem mehet. Megmondjátok át, hogy a film. Ártikon minden megvan. Megíttétek ezt, nem tudtál. Sajnos. Ezért kell megmagyarázni, hogy értsük meg. Megtértek. Így kell megmagyarázni. Ezt akarom, hogyha a Józsi bácsok alatt esetben kap egy adót és meghol. Ugye Júnián kapott egy izét, el van csavarva a szája. Ezt adott pillanatban megtalálni, akkor még ezt a papírokat egy visszaforgatom. Én a temetkezési vállalaton meg kell induljak, néptanács, egyszer bögezi néptanács, mert így született. Udvarhelyi néptanács, közjegyző, ügyvéd, akkor tőkehányják az egész megyébe a haltűzét, annyi utána való járás, hogy belé bolond. Ezt ezért csináltam. Mindenkinek járja szárja akkor, ez olyan világos, mert a bosófélen jön a víz tetejére, érted? Ez így van. Ez így működik. Nem úgy működik, hogy egyet tudunk a fingunk fel és megyünk hova akarunk. Nem. Ez így működik. Ezt addig kell az ilyen ügyeket rendezni, amíg mind a két fél él. Ha el vannak válva, például egyedül szereplő, akkor nem kell senki. Én azt mondom, hogy Attila elrendez, tessék Attila tiéd. Többek rendeztek, nem kaptam semmit. Hanem megmondom, amikor átadom akármelyik, Bernát, vagy Balázs, akármelyik, vagy Csongi, vagy Szilveszter, ennyi. Akkor is, amikor odaadom nektek, nem szabad kiadni. Akármikor kitehetik az úton a macskát. Zsolti megkötte a kutyát, addig nem kettétek meg. De megmondtam, hogy hozom az állatokat, hozom a másik. Én. Megmondtam a kapusolat, az következő. Nem kell elengedni meg.
Önni kell, onni Látom, Nem veszünk. Hagyjál te jobban, gyere, nem tudjuk. Ne viccelj! Nem vagyok. Ne viccelj, nem Pára, haragszok. szökődjél. Nem haragszok, akármit csinál. Szökődjél. Akármit csinálsz, nem haragszok. Öst. A fejbe velem kiválod, akkor se haragszok. A szabad rádig és szabad tenyér mindenki nekünk.